Sziasztok, mindenkit üdvözöllek. Szeretettel jó éjszakát kívánok amúgy, és szép estét. Vagy ott kint Amerikában, jó napot kívánok. Vagy jó reggelt inkább, azt lehet mondani. Vagy jó napot, én fogalmam sincs, hogy most odébb vagy előbb vannak 8 órával. Valaki kihasználja az élő videóimat. Úgyhogy nekem most ez a problémám. Élő videóba jövök, szia Kancsikám. Rögtön felkerül a YouTube-ra. A mai élő videóm is felkerült. Igen. Tehát itt most olyan gonddal kell, hogy küzdjek, hogy eléggé régi videóimat, 3 éves videóimat, 4 éves videóimat kitesznek a YouTube-ra. Kiteszi. Vagy nem tudom, valaki a megszállottam lett, valaki túlságosan szerelmes, vagy nem szeretné, hogy eltűnjek, hogy megmaradjak neki örökre ott a YouTube-on. Fene, egye meg a pofa lemezét neki, ezt üzenem. Nem szégyeli magát? Hát most meg kell küzdjek ezzel a dologgal, hogy vajon mit is tudok tenni ezek után. Hát ezek után nagyon oda kell figyelnem mindenre, mit mondok, mit csinálok, hogy mozgok, hogy sminkelem magam, stb. A lényege az, hogy ez már tényleg iszonyat nekem, és pláne a nevemet is felhasználja, tehát P. Violetta, élő live-jai. Amikor a P. Violetta az én vagyok, tehát ezt szeretném mondani mindenkinek, hogy ugye van egy filmsorozat, ugye Violetta, egy kis énekes hölgy, az később érkezett a porondra, mint én, mert én már akkor P. Violetta voltam, amikor megszülettem. Na, a lényege, hogy az Istenes Bencének a műsorában is, mit tudom én, hány évben ezelőtt, tehát jóval előtte, már mint Violettaként léptem fel. Na, szóval én vagyok az eredeti P. Violetta. Az a kis hölgy most már úgy teszi ki magát, hogy P. Violetta 2. Köszönöm szépen neki. Igen. Nem biztos, hogy gonosz az az ember. Lehet, hogy be akarja bizonyítani a nagyvilágnak, hogy én mennyi élő live-ot csináltam, és amiket megszüntettek, pontosan nem is tudom hány adatlapomat, nem is tudtam visszanézni azokat az élő videóimat, tehát valahol most olyan nagyon furcsa, hogy én ezekbe ütköztem. Még jó, hogy nem tette ki azokat az élő vidiket, még nem találta meg, ahol a szabolcsiak vannak. Ők adtak egy kemény üzenetet. Tehát én azt mondom, hogy nem fogok én ezek után idegeskedni. Lesz, aki majd elintézi a sorsát neki. Én ezt üzenem. Hogy mit szeretne tőlem, és miért teszi ki. Netán tényleg vagy szerelmes belém, és állandó jelleggel látni akar. Majd esetleg, hogyha meghalok, hogy akkor is ott legyek neki. De valaki azt tudja, hogy rászállt az életemre. Nem biztos, hogy idegen. El szeretném mondani. És én mindig is ráéreztem arra, hogy van egy srác az életemben, akitől nem igazán tudtam majdnem, hogy megmenekülni. Annyira szerelmes volt belém, de valahogy mégiscsak sikerült túl mennie, és el szeretném oda, hogy az a fickó, az milliárdos lett. És elképzelhető, hogy ő csinálja. Sziasztok! Mint ahogy már nagyon sokszor elmondtam mindenkinek, hogy én a nyugalmamat még a világ kincséje sem adom fel. Tehát én nem szeretem azt, hogyha valaki olyannal élek együtt, alszom el és ébredem, akit nem szeretek szerelemből. Én szeretek szerelmes lenni, és szeretem szeretni azt az embert, és tisztelni, akivel esetleg élek, vagy élnék. Nem élek senkivel, amúgy özvegyedtem, sajnos.
De én hiszek abban, hogy a szívemben hordom az ő emlékét, és nekem egy nagyon úriember férjem volt. Őhozzá méltó ember szeretnék én találni, tehát nem mindegy, hogy kit. A lényege a következő. Valaki tuti, hogy kipróbálgat, mert nagyon-nagyon-nagyon sok férfi jelölések vannak. Tehát azt lehet mondani, hogy szinte hölgy nincs is benne, egy sem. A barátnőimen kívül, illetve akik megtalálnak, régi ismerősök, és ilyesmi. Üdvözlöm őket szeretettel és tisztelettel, elképzelhető, hogy nem is tudnak megtalálni. Na most oda, ugye akik jelentkeznek, hogy lesz műsor, mert ugye mondom én, 3 évvel ezelőtt, 11, mit tudom én, mennyi ilyen live-val, hogy lesz műsor, stb. Na most ugye nekem ez 3 évvel ezelőtt véget ért, azóta ugye vissza is mentünk, külsős felvállalásokat is csináltunk, illetve csináltak a Laciékkal, ahol a cég csináltam én is külön. A lényege az, hogy igen, elmentünk az X-faktorba is 2018-ban, külön-külön szerepeltünk, de mégis egybe dobtak minket. A lényege az, hogy ott én mondom is, hogy kár, hogy nincs mellettem Káó Laci. Ugye akkor a Gáspár Laci azt mondja, hogy na hála jó Istennek. Na most ott engem külön megdicsértek. Tehát külön megdicséretet kaptam, külön dicséretet, mivel hogy az Ó Mr. Alkohol, tehát azt meghallgatták ott a helyszínen, betették és meghallgatták, így van fent, valahol nem is találkoztam vele, szinte el is tüntették ezeket a fellépéseket, ugyanúgy, mint az Anikó Show-ban sem tudom megtalálni az én produkciómat. Tehát valaki tuti, hogy vagy jót akar, vagy rosszat. Tehát kettő közül választhatunk. Sokszor a rossz dologba is van jó. Tehát nem mindig a jót érdemeljük meg, és kapjuk meg ebben az életben. Na. Nem lehet renyomozni, hogy ki az? Kirakáló, de le lehet nyomozni, hogy ki az, és igen, meg lehet találni, hogy ne lehetne megtalálni, ne vicceljetek már. Nem lehet ilyet csinálni. Személyiségjogommal, nevemmel, videóimmal nem élhetnek vissza, hiszen le van védetve, és hogyha ő visszaélt ezzel, akkor én kártérítést kérek, fájdalomdíjat kérek, és mindent. Úgyhogy leperelem róla még az alsó gatyáját is. Ami meg a gatyája alatt van, azt meg lehet, hogy szét fogom én rugdosni neki. Tehát ezt üzenem. Ha pedig bugyia van, akkor meg van egy hegyes sarkú, magas sarkú cipőm, akkor át rugok oda, hogy azt hiszem, hogy szétreped. Na, úgyhogy nagyon-nagyon ideges vagyok. És ehhez senkinek semmilyen joga nincs, mert amiket én törlök, mert hiszen törültem végig az élő videóimat, mert nem szeretem őket tárolni, ő tárolta, és most szépen kidobja. Akkor egyúttal az is megvan, hogy ki volt végig az ellenségem, és ki csinálta ellenem az egészet. Elképzelhet, hogy direkt kajakra jutott nekem ez a műsor a kezembe, hogy valakik lefigyeltettek engem, valaki játszik velem, valaki próbált engem tönkretenni magyarul, vagy feljebb jutni, vagy valamit akar, vagy pszichológus, vagy pszichiáternek tanul, hogy milyen ember vagyok én, vagyis mit lehet kihozni egy emberekből. Nem szabad túlságosan szemtelennek lenni senkivel. Mert még a kis ördög is kibújhat belőle, és egyenesen berepülhet a pofa lemezébe. Ezt üzenem neki. Igen, nem adják le. Nem adják le. Abszolútom nem adja le. Sem az X-faktor, sem az Anikó Show. Nagyon-nagyon jó produkció volt. Érdekes módon, hogy csak egy félperces valamit nyomtak be, és végig 2 hétig engem nyomtak, mint reklámba, a végén meg még nem is kapom meg azt az anyagot, hogy mi is történt, hogy is volt. Az a rajongó hölgyem, az eltűnt. Tehát ez is nagyon érdekes, hogy van egy rajongó hölgy, aki engem behív,
majd meghív ide-oda-amoda, és a végén eltűnik. Eltüntették? Vagy hogy? Na mindegy. A lényege az, hogy nagyon sok rajongó volt ott, és örültek annak, hogy jól vagyok, és nagyon szép, és nagyon jól néztem ki attól függetlenül. És igen, megszoktátok tőlem, hogy mindig szép vagyok, és jól nézek ki, idehaza nem használok sminket. Kicsit híztam, most küzdök a fogyókúrával, ennyi. A karantén alatt elmondanám nektek őszintén, hogy én nagyon-nagyon sokat ettem. A barátom disznót vágott, különböző finom dolgokat készített nekem. Tehát nagyon ki voltam szolgálva, és nagyon kedves, és nagyon szeretem. Tehát innen tudnotok kell, az igen van nekem is partnerem 7 éve. Na, hogy ki, azt nem árulom el, mert soha nem szeretne médiához közel kerülni, utálja, hogyha én is ezt csinálom. És ha nem támadtatok volna, akkor már réges-régen a párja lennék, és a felesége, de mivel, hogy ezt ti megtettétek, így be is gátoltátok a jó kis életemet. Igen ám. Na. Szóval valahogy nem is értem, hogy meri felhasználni, hogy meri tiltatni, hogy meri feltörni az oldalaimat. Nem, itt nem az oldalból támad, hanem a Facebook oldalaimat. Ami nagyon kellemetlen volt. Igen, csak sírtam az élő videóimért, de nem pont azokért, amiket ő most kitett. Hanem vannak különböző nagyon jó emlékeim, például a Steinruberékkel, ugye a mindenféle olyan dologgal kapcsolatban, amik kint voltak. Hát azt is tegye már ki, nagyon szépen megkérem őt. Igen. Ha már kitette, nem baj, bevállalom. Engem nem érdekel. Csak az, hogy már tegnap sem aludtam ez miatt, tegnap előtt sem, és a mai napon sem fogok tudni ez miatt aludni, ez azért nem jó dolog. Jó, lehet, hogy beindul a fogyásom. Ennyi. Na. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt áll nekem a kirakáló. Pontosan szelektáltam én azokat az embereket, akikről azt hittem, hogy ők az ellenségek, de nem. Nem. Köztetek van valaki. Közületek. Itt most mindenki gyanús. Nekem mindenki gyanús. Főleg az, aki minden élő vidimet nézi. Elnézést kérek tisztelettel tőletek, Karcsika, tőled is, és a másik fiatal embertől is. Nem szeretném kimondani a nevét. Lényege, hogy ő küldte át nekem, hogy gratulál az új csatornámhoz. Igen. Ő azt honnan tudta, ha nem ő volt. Egy nagyon kellemes, jó szitulált fiatal ember. Igen. Szia, Kóri, Dániel. Te vagy az egyik gyanúsítottam, az biztos. Látom, te nem haragszol semmiért, úgyhogy ölellek és puszilak. A másik gyanúsított pedig, Istenem, hol is van a neve? Megvan. Robert Halma. Több mint valószínű, hogy ő csinálja. Tulajdonképpen bennem egy nyomozó nő veszett el. Igen. Tehát három embert tudok gyanúsítani vele. Egy az egyben nem tudom ráfogni, hogy na most te voltál, vagy te, mert még nem győződtem meg róla. Mert ugye a YouTube csatornát is valahogy meg kell csinálni. Valamilyen e-mail címen, vagy Facebookról, vagy telefonról, vagy valahogyan. És biztos vagyok benne, hogy fogják ezt tiltani, de talán hosszú-hosszú évek alatt érem el ezt. Akkor tudjátok, mit maradjon. Hát, ha nem élem túl ezt az egészet. Hát ugye az embernek nincs megszámolva most a jövője, hogy hány évet tudunk élni, vagy hány évet nem.
Lehet, hogy csak egy napot, vagy kettőt, vagy egy hónapot, vagy egy évet, vagy 10 évet. Megmondom őszintén, én már leéltem az életemet. Tehát én nem félek attól, hogyha el kell mennem jó Istenhez oda át, mert hiszen én rossz nem voltam, biztos nem fogok oda jutni a pokol legmélyére. De az az ember, aki ráállt az életemre, azt üzenem neki, hogy ő oda fog jutni. Igen. Igen. Jól van. Akkor te honnan tudtad azt, hogy én nekem YouTube csatornám van? Ne haragudjál, Robert Alma. Beszéljük meg. Évek óta követ. Ugye? Tisztelettel. És szeretettel, ugye? Esetleg nem te vagy az az ember, aki megcsinálta ezt az oldalt? Nyugodtan vállald fel. Tehát, hogyha felvállalod én előttem, akkor meg tudjuk beszélni a dolgokat. De hogyha esetleg én úgy döntök, hogy mégis a bíróság felé indulok el, amit azt hiszem, hogy jobb, hogyha meg is teszek, és az összes sérelmem, ami van, ami volt a Földön, azt mind fel fogom göngyölíteni. Mert te küldtél nekem értesítést. Igen. Remélem, hogy ezt is kiteszed, hogy ezt is hallja mindenki. Hogy nem én csináltam azt a YouTube csatornát, semmi közöm nincsen hozzá. Igen. Ja, értem, kidobta. Akkor elnézést kérek. Kidobta. Mert rendémet, igen. Natán, szia, üdvözöllek. Köszönöm, megköszönném nagyon szépen, hogyha tiltatnátok azt a csatornát, tehát ami P. Violetta nevében van kreálva és csinálva. Megköszönném. De hogyha valaki annyira erőszakos, hiába szüntetitek meg, megvannak az élő videóim neki kimentve, és fel fogja dobni. Megint. Úgyhogy szerintem semmit nem tudunk ezzel elérni. Sajnos. Hát csak annyit, hogy meg fogom tudni, hogy kicsoda ő. Meg fogom tudni. Igen. Én senkit nem bántottam az én műsorommal, csak az olyan embereket, akik esetleg nem tudtak sikerre jutni ebben az életben olyannyira, mint amennyire én tudtam sikerre jutni a televíziónál. Mert hiszen én a megtekintésekről beszélek, és azokról a dolgokról, hogy amik ugye voltak annó annak idején az elsőpről siker, ugye, hogy a fókuszban, mokában, illetve különböző újságokban, rádiókban dicsértek meg, és felemelő érzés volt, hogy ők neveztek el engem különböző olyan hatalmas nagy dolgoknak, amit nem én találtam ki magamról, mint Varga Irénke, hogy ő most beképzeli magának, hogy van neki 1000 követője, vagy 300 000 rajongója, hát nekem nem annyi volt, nekem körülbelül 150 milliárd rajongón volt, akiket ti elvettetek tőlem, aki megszüntettette az adatlapjaimat. De a lényege, hogy nagyon sokan feltettétek ma nekem azt a kérdést, hogy hiszen ön Magyarországon sztár. Nem. Nem Magyarországon vagyok sztár, én külföldön vagyok sztár, inkább Európában, és inkább még a többi kontinensen. Tehát azt tudnotok kell, hogy engem nagyon-nagyon szeretett mindenfajta nép. Nem értették, hogy mit énekelek, nem értették, hogy mit mondok. A lényege az, hogy a csinosság, a sok mosoly és a nevetés az, ami nekik tetszett, és ugye a táncom és az előadásaim. És rengeteg, de rengeteg olyan rajongón van, akik ugye telefonon keresztül hívnak, nem a 0630-ason, hanem a másik telefonszámomon is, és kontaktusom van velük. Rengeteg olyan olasz
barátom sajnos elhunyt, akik nagyon hiányoznak nekem. Igen. Na, a lényege, hogy tényleg itt vagyunk a vírus után. Lehetséges, hogy még a vírus előtt is. Mert ugye itt nálunk nem tombolt a vírus. Reméljük, hogy nem is fog. De arra mindenki készüljön fel, hogy amikor majd eljön az ősz, hogy utána mit hoz az élet. Tehát erre, ezzel kapcsolatban csak annyit szeretnék mondani, hogy netán akkor majd jók lesznek ezek az élő vidik, sokat lehet majd nevetni rajtuk, és ugye a műsoraim is, amik fent vannak, ezek mind humorral megáldottak, és végig-végig ugye tudták nézni. A TikTokon is kérdezik, hogy ugye mert ott nincs kiírva a nevem, hogy hol is található ez a műsor, akkor elmondanám. Ez a Budapest Európa Televízió YouTube csatornáján található meg, és úgy van fent, hogy P. Violetta és K. Laci Diridári Mulatos Show. Köszönöm szépen, tisztelettel, hogy meghallgattok, és hogy még ébren vagytok, ti is. Köszönöm szépen, nagyon kellemesen érzi magát. Az unokám válaszolok nektek, nagyon szereti a fagyit, nagyon okos, és nagyon szép. És imádjuk egymást. Igen. Nagyon boldog vagyok, és nagyon boldog nagymama, és lepereg rólam azt, amit tesztek, és mondtatok. Nagyon sok rossz indulatú ember. Mint ahogy délután el is mondtam, fel is került a YouTube-ra, hogy csak az ír rossz kritikát, aki a saját szívével, a lelkével nincs megelégedve, aki meg van elégedve, és normális kontaktusban van saját önmagával, az nem ír rossz kritikákat. Tehát ennyi. Én sem írok senkire semmilyen rosszat. Csak azt, ami jól esik egy léleknek. Tehát vannak a cirkuszban bohócok is, úgyhogy ne bántsátok a bohócokat, hogy jaj, bohóc vagy. Az. Én vagyok a legnagyobb bohóc a világon. Na tessék. És akkor mi van? Mi van olyankor, hogyha én bohóc vagyok? Semmi. Ennyi. Na. Lehetek akár egy humorista is, sőt, most azon gondolkodom, hogyan teszek. Igen? De miért most kerültek ki az élő live-ok két napja, 9 órája? Válaszolnék. Netán német, válaszolok neked erre, hogy akkor adjál nekem választ, hogyha az akkoriban készült, akkor ott miért nincsenek rég olyan dolgok kitéve, hogy mit tudom én, 3 éve. Tehát miért van kitéve úgy, hogy 2 napja? Miért? Kérdezem én. Ha valaki azt a YouTube csatornát megcsinálta, akkor miért 2 napja történt az, hogy kitették az élő live-aimat? Netán 3 évig sitten volt? Vagy kórházban volt? Vagy elutazott? Vagy kiküldetésen volt? Vagy feltámadt? Vagy hogyan? Nem tudom. Most, hogyha annak, hogy is mondjam, sok megtekintése lesz, akkor ő jól fog járni. Sok pénz üti a markát. Ennyi. Ha én nem csináltam YouTube csatornát, akkor ő mire felmert én helyettem csinálni? Kérdezem én. Hogy miért kell ezt csinálni? Ha én véletlenül úgy döntök, hogy na, visszavonulok, és nekem csak az volt a cél, hogy egy robbanó sikert tegyek önmagamért, és
távol a célt, akkor mi van? Ha én nem akarom folytatni, akkor hogyan éljen továbbiakban a normális polgári életemet? Hogy tudok elmenni például dolgozni egy presszóba? Vagy egy kocsmába, vagy egy étterembe? És akkor hoppá, Pévi lett a szolgálki? Vagy mit szól ahhoz a főnök? Egyáltalán fog alkalmazni? Igen? Nem inném. Tehát azért jó lenne, hogyha valaki nem gátolná meg az én életemet. Mert én amellett, hogy én műsorokat csinálok, stb. Tehát én azért dolgozom a vendéglátónál. El kell, hogy mondjam nektek. Igen. Vagy hogy csináljam? Pereljem be azt a sok jogsértőt, aki velem szemben ezeket megcsinált, és nyissak egy saját éttermet? Hát akkor ne erre fektesse be a pénzét, hanem akkor nyisson nekem egy éttermet, és elfogadom. Megyen nekem egy nagyon-nagyon szép, jó, új autót, azt is elfogadom. Vegyen nekem egy hatalmas nagy várat, és tegyen a fejemre királynői koronát, azt is elfogadom, de őt az életben nem fogom elfogadni. Ezt üzenem neki. Tehát a milliárdjait költheti rám. Nyugodtan. Hú, jó is lenne, igaz? Álmodj, királylány, ahogy a mesébe volt régen. Igen. De semmi pénzét nem kell lesz nekem, a föld kincsét sem, foglalkozom veled, nem kell lesz nekem, mert én nem szeretlek, olyan kell majd, akit szeretek. Jalomalom, sananananadam. Na, tedd ki akkor a YouTube-ra ezt is, jó? Rohanjál vele, mert ha leteszem az élő vidit, szeretném már látni, egy óra múlva mondjuk. Jó, rendben van? Tehát aki kiteszi, és aki felhasználja, azt tegye ki ezt is. Kösz szépen. Rendben? Ja, Istenem, ez körülbelül azóta van, mióta az Irénkét én megvédtem, hogy hagyják békén, és stb. Stb. Aztán megkaptam én is ezt most. Nem hittem el neki, hogy aprikálják és összevágják, és nem ő csinálja az oldalakat. Kitelkedtem benne, na persze nálam is volt olyan, hogy csináltak hamis Facebookokat, sokkal sértőbbeket, mint ami ugye most történt. És most már elhiszem neki, de hát azért ő eléggé csúnyákat mond, sőt, még olyan szavat is kiejt, ami habi ciki. Igen. Horváth Tamás hozta létre a csatornát? Jó, hogyha lehet, akkor privátban légy szíves, jelölj be és írd be nekem ezt, jó? Köszönöm szépen, küld, átfotózzad, hogy azért az meg legyen rendben. Jó? Ha véletlenül elveszítenél innét engem, akkor van egy másik oldalam, Ibolya a pikát, rendben, ahol most még egy másik oldal, mert úgy volt, hogy ez leáll, valahogy nem sikerült nekik még betörniük, elszedni tőlem, mert olyan megerősítő e-mail címet csináltam, amire soha az életében nem fog rájönni. De attól függetlenül bebiztosítottam magam, úgyhogy van egy másik oldalam is. Ennyi. Ennyit szeretnék mondani. Igen. Üdvözlöm amúgy a tisztelt rajongóimat én is szeretettel. Nehogy elszökjetek tőlem azért, hogy ilyen kalamajka van. Tudom, hogy nem szabad panaszkodni, de azért csak segítséget kérek tőletek, hogy aki csak tudja, tiltassa azt a Pévioletta YouTube csatornát. Köszönöm szépen. Az összes élő videóm ott van. Írtam kommenteket, hogy ezt valaki helyettem tette ki. Sajnálom, ez történt. Igen. De
hogy is mondjam nektek, sokkal fontosabb dolga van a rendőrségnek, a bíróságnak, mint ez a piti ügy. De, hogyha esetleg tényleg utána nézek, és egy magánnyomozó rá fog jönni arra, hogy ki a tettes, ki tette ki, akkor az jobb, hogyha örök életén keresztül fog elbújni, ha megtudom, mert el lesz kapva. Tehát nem fogok önkényeskedni, de el fogom kapni. Erre számíthat. Rendben? Nem mondok neveket, de jobb, hogyha félni fog. Egy örök életén keresztül. Ezt üzenem neki. Igen. Szóval azért ő neki ehhez joga nincsen, hogy ő az én lájvaimmal éljen vissza. Na, szóval remélem, hogy előbb-utóbb leszedi, megszünteti, és stb. Na most a Tina nevében is tettek ki, csináltak egy YouTube csatornát, ott meddig, mit tudom én, valamelyik dalomat, a Szelva Mariát, vagy valamelyiket kitették, és stb. Gusztustalan szöveggel. Így van, pont arról beszélek. Nem felesége neki egyáltalán, hanem csak egy ilyen élettárs szerűség volt. A csaj azt hitte, hogy nagy hatalmas énekesnő lesz belőle, kitüntetett, kiváló Oscar-díjas, de közben rájött arra, hogy nyista, semmi. Ennyi. Úgyhogy katasztrófa. Igen. De hogy a feleséget? Nem. A lánya lehetne, el is hagyta őt, éppenséggel kint is vannak a TikTokon is. Hogy aztán most ki mond igazat, ki nem, nem tudom. Ezek is ilyen kulissza dolgok. Ha valaki eljön valahonnét, és van egy sikeres műsorra valakinek, és befejezte, és győztes lett, azt nem szabad szídni, arra nem szabad rászállni, mert ő belőle ezért nem lett senki. Nem tudták elfogadni, nem is fogják tudni elfogadni, mert hiszen az én rajongóim tettek arról, hogy nem volt annyira nagy négyzettségük. Ennyit szeretnék csak mondani. Vannak nekem titkos rajongóim, akikről nagyon kevesen tudtok. És azok tesznek arról, hogy azok az emberek, akik engem szídnak, hogy előbb-utóbb megsemmisüljenek olyan értelemben, hogy soha az életében nem lesz tele. Én már az vagyok, már az is voltam már nagyon-nagyon régen, én nem most kezdtem a pályafutásomat, úgyhogy én nem vágyom nagyobb babérokra, mint amit én elértem, és hogyha pedig igen, akkor meg azt is úgy fogom megcsinálni, nem fogom szídni az előző leendő hatalmas nagy énekeseket, hanem megpróbálok én is normálisan énekelni, aztán vidáman élni. Ennyit szeretnék üzenni mindenkinek. Igen, mindenkinek lejár egyszer az ideje, azt szeretném oda, és mindenkinek egyszer elkezdődik a sikere. Ennyi. Nekem nem járt az időm, hanem a Kállaci gyengélkedett, és ezért kellett a baj nem unatosulman. Ami vele volt. De én azon kívül járok fellépni, jól érzem magam, és sokan hívnak, igen. Ezt szeretném még közölni veletek. Na, lehet aztán, hogy egy páran szerelmesek belém, azért írnak, azért, de nem hinném, mert viszont van egy nagyon aranyos kis hölgy, a férje az éjjel-nappal engem néz. Lehet, hogy pont ő tette ki. De jól érzi magát az én társaságomba, és szeret engem nézni. Hát, hogyha ő ettől gyógyul, és hogyha ettől jól érzi magát, akkor gyógyuljon meg, és nézze. Akkor hálámat adom arra, hogy nézze. De azért jelentkezzen az, aki kitette, beszélje meg velem, hogy mit tehet ki, és mit nem. Elképzelhet, hogy az engedélyemet adom arra, hogy
igen, legyen egy YouTube csatornám. De olyan, amit én is kezelhetek, és tudjam azt, hogy mi van kitéve. Rendben? Ennyit azért üzenek neki, tehát ilyen túsztárgyalóként. Mert végül is az is vagyok. Igen. Na, a másik pedig az, hogy valahol nagyon-nagyon jó nyomozó is vagyok. Kitüntetett unokatestvéreim nyomozó tisztek. Igen. Lehet, hogy van belőle egy-kettő nyugdíjba már, de lehet, hogy még van olyan is, aki még tartósan létezik és ott van. Tehát nekem nem kell annyira megijednem, mert nem fogom megtalálni, dehogy nem. Meg fogom találni. Nyugi. Egyik oldalon ott vannak a jó emberek, a rokonságomból, a másik oldalon meg ott vannak a másikok. Úgyhogy nem szeretném kifejezni azokat a dolgokat, amiket nem szeretnétek annyira hallani. És én sem mondani. Jó? Tehát jó lenne, hogyha rólam leszállnátok. Nem most jöttem le a falvédőről. Nagyon-nagyon sok ember tisztel és szeret engem. Világos? Tehát nem tudom abszolútum megérteni, hogy mit akarnak az én életemtől. Tehát mondom, gondolok három személyre, vagy pedig gondolok arra a fickóra, aki életébe egy nőt szeretett, az pedig én voltam. Vagy kettőt. Az édesanyját, meg engem. Anyukáját azért, mert anyai szeretetből, engem meg azért, mert nem tud elfelejteni. Igen. Akkor megkapja most azt a dalt, hogy engem nem lehet elfelejteni, jó? Engem nem lehet elfelejteni. Értem könnyeket, illik ejteni. Lehet így, lehet úgy. De az élet tovaszán, elrepültem tőled, babán. Züllött éjjelek, reszkető nappalok, és mégis úgy, a szemem még ragyog. Züllött álmaid, nem kergetnek hozzád, nem kell lesz nekem. Csak egy régi jó barát vagy már, akit én tisztelek és szeretek. Tehát legszívesebben szeretném, akkor most azt is küldöm neki, hogy szeretlek is, meg nem is. Tudod, így van ez. Hogy szeretné azt hallani, hogy adj helyet magad mellett, az ablakhoz én is odaférjek, meztelen vállathoz érjen a vállam. Ne félj attól, hogy megkívánom. Na. Ennyi. Ez hozta a sors, ilyen az élet. Így jártam. De semmi baj. Lehet, hogy titkon örülök is ennek, de tudjátok mit? El szeretném azt mondani, hogy nem törődöm azzal, hogy ki mit mond. Én azt csinálom mindig, amit én szeretnék csinálni. És amit én akarok csinálni, és amit én ki akarok mondani, azt én kimondom. Nem kertelek, nem vagyok hazudós. Az érzelmi világom az dús és gazdag, ami nagyon-nagyon-nagyon jó dolog. Úgyhogy ezt üzenem mindenkinek, hogy inkább így fogja fel az életet, és hosszú élete lesz, és nem fog olyan hamar megöregedni, ha jó indulatú. Ha valaki rossz indulatú, az leszárad a csontjáról, Isten sem szereti, és nem tudja élni normálisan a kis életét. Én azt kívánom neki, hogy akkor most elkezdek imádkozni érte, bárki is az ellenségem, hogy távolítsa el én tőlem a jó Isten ezeket a gonoszokat, és mentsen meg tőlük. Hát más nem tudok csinálni. Sőt, az egész földet mentse meg tőlük. Na, úgyhogy akkor azért legyetek jók. Sámodjatok szépeket. Nagyon szépen köszönöm, hogy írtatok, és hogy itt voltatok, de sajnos ilyen dolog történt velem, ami nagyon kegyetlen és nagyon fáj.
mert ez most nekem nagyon fáj. Jól tudom, minden csoda 3 napig tart, ez most már a 3. nap, talán már holnapra megnyugszom. Én mindenen 3 napig görcsölök. Sajnos. Úgyhogy kellemetlen dolgok ezek nekem. Tehát még egyszer megkérem azt az illetőt, tudom, hogy most is veszi, mert látom azt, hogy vagy fényt ad a vidin, vagy nem, és innen, óha, hoppá. Ajaj. Lehet, hogy a YouTube csatornánál van nekem egy valaki, aki annyira imád és szeret engem. Hát akkor üdvözlöm és puszilom őt. Ennyit szeretnék mondani. Vagy ott fent az UFO-knál, vagy van egy másik bolygó, ahol nagyon szeretnek, teljesen mindegy, hogy mit mondok, de az a lényeg, hogy lássák az arcomat szerintem. Sosem tudni. Lehet, hogy a Marsról valaki. Nem? Ha ott egyáltalán van élet, vagy a Holdon. Vagy van egy másik kisebb bolygó, mondjuk a Plutó. Lehet, hogy a Földön kívülieknél vagyok a legkedvesebb ember nekik. Sajtólag ők sem akarnak rosszat, nekünk csak jót. Szia! Hát, hogyha már ezt így el kell mondanom, mert látom. Látom, hogy hol világosodik, hol nem. Látom, hogy igen, veszik fel, rögzítik, igen. Jól van, nem baj. Nem téma. Ez az én hibám, hogy mindazok után jövök még mindig élőbe, hogy felhasználja és kiteszi, tehát tudod mit, kis haver, nem bújok el, azért is jövök élőbe, és fogom mondani azt, amit én szeretnék mondani. Tehát nem lesz az, hogy na, most megijedt a nő, és elbújt. Nem ijedtem meg. Nem vagyok megijedős, nem vagyok félős, hanem egy nagyon-nagyon erős vagyok, jó? Úgyhogy csinálja, tedd ki, csak nyugodtan. Na. Köszönöm szépen, Veronika. Puszillak titeket, és téged is. És mindenkit. Köszönöm. Kedvesek vagytok. Szóval, tudom, hogy ezt is veszi, tudom, hogy ezt is rögzíti. De nyugodtan. Igen. Nyugodtan tedd meg. Nem szeretném mondani ezt a nevet, mert ez nekem nagyon gusztustalan név. De azért elmondanám, hogyha már a Dóri is ugye énekel róla, a Mateszopszról, Mateszopsz Péter, hogy vajon az ki? Nagyon kíváncsi lennék rá. Mert először ugye csak az Irénke életére szállt rá, majd utána az enyémre is. Igen. Tehát, ez van. Nem tudok. Ez ellen mit tenni? Ha le is szedik, mondom, évekig tart, amíg le fogják szedni. De hogyha benne van egy nagyon rendes, jó indulatúság, akkor azokat a cikkiket, amik vannak ott, ugye, amikor mit tudom én, bármiről beszélek, vagy mit tudom én, hogy van, cikkiket ne tegyen ki. Köszönöm szépen. Ki teheti a jó videóimat, de cikiket ne dobja ki, mert nekem itt ciki. Igen. Igen, Veronika. Igen. Készülök rá. Igen. Hatalmas nagy műsorom lesz valamelyik földi csatornán. Igen. A tavalyi műtétem után beerősödtem, jól vagyok. Átértékelődött az egész élet bennem is, ugye a karantén időszak alatt, gondolom, hogy bennetek is. És igen, készülök. Arra, hogy ilyen lesz műsor. Robbanó sikerrel, remélem.
Igen. Reméljük. A kulisszatitkokról beszélni nem tudok. Mert ha elárulom, akkor kirúgnak attól a tévétől. Amit én nem szeretnék. Mert ez meglepi lesz mindenkinek. Köszönöm a megértésedet. A Budapest évhez lehet, hogy visszamegyek egy-kettő műsort a féle adni. Úgyhogy arra is készülök. Jó? Rendben. A lányomról, ilyesmikről, családtagjaimról nem mondok semmit, jó? De mindenki jól van. Oké? Rendítsek? Mindenki jól van, mindenki jól érzi magát. Senki nem kapta el a koronavírust a családban, hál' Istennek pedig 90 éves az édesapám, édesanyja 85, és mindenki jól van. Remélem, hogy nálatok is mindenki jól van. És mindenkinél. Akik meg valakit elveszítettek, azoknak őszinte részvétem szeretném nyilvánítani. És igen, lesz. Biztos, hogy lesz fősorom. Igen. Hogyha nem kapok szerződést valamelyik televíziónál, akkor a milliárdos barátomtól majd kérek egy televízió csatornát. Biztos vagyok benne, hogy megveszi nekem, és ott lesz műsorom. Miért is ne? Hisz nem kerül sokba, csak kb. Olyan 10 vagy 20 millió forintba. Az nem sok. Úgyhogy tegyétek össze, rakjátok össze azt a 20 milliót. Minden egyes ember, aki annyira imád és szeret, vagy utál és gyűlöl. De mondom, hogy van egy olyan barátom, aki rám van állva, milliárdos, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy fog intézkedni, hogy legyen egy-két órás műsorom valamelyik adón. Vagy maga az igazgató úr fog intézkedni arról, nem a Budapest TV-ről beszélek, másik televízió csatornáról. Ugyanis az is szerelmes, tettverém. Igen. Egy szerelemre születtem, sokan mondták már nekem, nem is tudtam, mit jelent, csak játék volt mi. Igen, tehát úgy látszik, hogy az én időm még nem járt le, az most fog kezdődni. Tehát a besztárolást megcsináltam saját magamnak. Most pedig sztárol valaki, aki csinált egy YouTube csatornát, úgyhogy mit mondjak még erre? Meg kell, hogy legyek elégedve a végét, még ez derül ki, nem? Tehát azért már most már múlik egy kicsit a haragom, múlik a stressz, amint mondtam is, hogy 3 nap, és pont most a 3. napja, 0 óra 30-kor kaptam meg az első üzenetet, hogy mik vannak a YouTube-on. Nagyon jó a kérdés, Veronika. Végül is mindegyiket szeretem. És kedvelem. De úgy néz ki, hogy majd egy új, a legújabb csatornánál lesz Pévi lett a... Igen. Tehát, ugye a koronavírus ezt is begátolta. Meggátolt sok mindent. Igen. És nem csak az én életemben, hanem ugye ott van a rengeteg fellépő művész, akik tényleg már nagyon-nagyon jó művészek. Ugye le kell átállni. Igen. Az is lehet, hogy majd egy film lesz az életemről, egy eléggé színes, szép életemről. Sok minden lehet. Úgyhogy készülök arra a sikerekre, ami még vár rám.
ezt szeretném üzeni. Neked hát az, hogy tényleg ez nagyon furcsa dolog, hogy az én nevembe tették ezt a YouTube csatornát. Valaki. Na, puszilag titeket, időm lejárt. Itt is voltam. Jó éjszakát kívánok nektek. Továbbiakban is tehettek fel még kérdéseket, és hogyha tudok, akkor fogok majd válaszolni mindegyikőtöknek írásban, vagy a következő live-omnál. Köszönöm szépen, Mária László. Gátrik, vagy Katrik. Katrik, bocsánat. Hát én sem értem, miért szidnak engem. Tudod, ez egy pszichológiai ügy. Aki valakit szid, mindanélkül, hogy nem érdemli meg, és csak úgy fogja a kis ujjait, és pityekteti bele a betűket, ronda és megalázó kommentekkel, hát ezek a legnagyobb betegek a világon. Tehát magyarul pszichiátriai betegek, és szükségük van a gyógyszerre. Vagy kóterba vannak, javító nevelő intézetbe, vagy valamilyen osztályról kiszabadultak, vagy én nem is tudom, mit mondjak erre. Kíváncsiak a reakcióra. Szeretnék letörni a szarvamat, ami nincs, és nem is lesz. Én nem vagyok ördög, angyal vagyok végül is. Annak érzem magam, mert én csak jót tettem, nem rosszat. Ennyi. Igen, szidnak. Igen. Nem értem, hogy miért szidnak. Mert megőrültek. Irigyek, kegyetlenek. Megőrültek. Nem tudják, hogy kit szidjanak. Aztán a végén engem szidnak. De hogy miért? Nincs fogalmam róla. Legalább az indokuk meg lenne. De még indokuk sincs. Mert a saját műsor, ami volt, az a sajátom. A saját finanszírozás és saját minden. Tehát értitek, hogy mondom. Szidjanak. Annál jobb. Minél több ellenségem van, annál nagyobb sikeret fogok én elérni. Ez is biztos. Ők hiába szídnak, hát már csak gyűlöletből is megnéznek. Itt a megtekintés a fontos, nem a szidás. Úgyhogy ennyi, meg nem a dicséret. Jól van, sziasztok, és kellemes jó éjszakát kívánok nektek. És kíváncsi vagyok rá, hogy ki teszi a YouTube-ra. Na, most tett ki a YouTube-ra, mert most fognak téged elkapni a hatóságok, hogy ahogy kitetted a YouTube-ra. Köszönöm szépen!